Sziasztok! Az első digitális óra elsős tanulóknak, tehát akik szeptemberben kezdtek tanulni. A dallamanyag pedig az Így kell járni, vagy Hopp Juliska címmel szerintem mindenki ismeri. Ha nem ismeri mégsem, akkor örüljünk neki, mert meg fog tanulni egy új dallamot. A dalt nem csak egyféleképpen lehet játszani, mert ritmusában és hangváltásában is történik változás, attól függően, hogy melyik versszakot énekeljük rá. Eljátszom az alapdallamot tempójában, majd aztán megnézzük lassítva, hogy melyik versszaknál hogy kell megoldani a dolgot. Remélem lehet látni a pengetést is, nagyon, de nagyon sok tá van benne, és van benne egy tá, ti, ti, tá, tá ritmus is. Ugye ez akkor igaz, hogyha mondjuk azt a részét énekeljük, hogy fogd a kontyod, hogy ne lógjon, sejt, hogy a hajtűd ki ne fújjon. Sejt, hogy a hajtűd, ugye, itt volt a sej, hogy a, itt volt egy tátiti mozgás, illetve egy kicsit másként kell, amikor például mondjuk az Így kell járni szövegnél tartunk. Így kell járni, úgy kell járni, és akkor itt nem harmadik ujjal megyünk az F-re, hanem a kettes ujjal fogunk, mert vissza fogunk lépni az éren, és csak. Sári Kati tudja, Sári Kati tudja. És aztán lehet hármassal, hogy kell járni, és megcsúsztatom a hármast. Jó? Tehát egymás után akkor hallgassuk meg a két különböző versszakkal és két különböző játékmóddal, hogy az első legyen a fogd a kontyod, hogy ne lógjon, sejt, hogy a hajtűd ki ne fújjon, sejt, hogy a hajtűd ki ne fújjon. Sári Kati tudja, hogy kell járni. Mindegyik jó megoldás az újrendet illetően, és a pengetésnél is, ugye nagyon sok tá van benne. Ezt aránylag nagyon gyorsan is lehet muzsikálni, tehát ki milyen ügyes, majd annak függvényében fogja ezt kigyakorolni. Tehát az első óra tananyaga ennyi. Szövegesen fogom küldeni ennek a dalnak a betűkottáját, a feladat pedig, hogy ötvonalas rendszerbe helyezzük el ezt a betűkottát. Csináltunk már ilyet, szerintem mindenkivel, ismeretlen hang nincs benne. Kétvonalas C, Géza, Ferenc, Éva, Dénes és Cecil. Ugye? Az egyvonalas C tudjuk, hol van az első pótvonalon, és a kétvonalas C pedig a utolsó előtti vonal közben alulról számolva, tehát a harmadik vonal közben található meg. Köszönöm szépen, és jó munkát kívánok, a feladathoz pedig kitartást, türelmet, ezeket én majd kérem vissza, egy hasonló útvonalon, mint ahogy én küldöm, hogy tudjam javítani. Sziasztok!